Sziasztok, kedves szifonosok! Ez itt a Kanapé Percek, a Szifonban következő videója, és ismét a kitérő előadó művészet a fiatalok szemével videósorozatunkból láthattok egy részt. Most vendégünk Trokán Nóra színésznő. Szia! Szia! Sziasztok! Hogy indult neked ez a színészi pálya? Azért szülők színészek voltak, színész családba születtél, kiváló színészekről beszélünk. Mennyire volt ez befolyásoló, mennyire volt ez elvárás, hogy színész legyél? Hát elvárás biztos, hogy nem, mert azért a színész családokban, illetve a színész házaspároknál, vagy akinek színész és gyermeke van, az egyértelmű általában, hogy nem szeretné, hogy a gyereke színész legyen. Ez nyilván az ember, amikor a pályáján elindul, akkor még úgy érzi, hogy jó, hát ez nem is értem, hogy ezt miért mondták, mert hogy ez fantasztikus és csodálatos, és aztán nyilván jönnek a nehézségek, meg jönnek a hullámvölgyek, és akkor rájön az ember, hogy igen, mitől féltett az anyám annak idején, de hát így nem lehet felfogni, vagy azt a szülői aggódást, ezt persze értem. De az a része, hogy valóban nagyon kiszámíthatatlan és nagyon kiszolgáltatott lét, de közben meg egy csomó csodálatos része van, és én inkább nyilván arra próbáltunk koncentrálni, mind a nővérem, mi egyszerre végeztük az egyetemet, és akkor az anyukám volt nagyon tehát ő effektíve beteg volt fizikailag 2 hónapig, hogy mindketten színészek leszünk, és úristen, mi lesz velünk. És akkor az apám, aki egy butha ember, ő nyugtatta, hogy hát nyugodjál le, mert hogyha orvosnak megy, akkor mit tudsz neki mondani, hogy segítsed, vagy így legalább fogunk tanácsokat adni nekik, tudjuk őket segíteni, ha baj van, ilyesmi. De aztán megnyugodott, mikor fölvettek minket az egyetemre, és akkor látta az első vizsgáinkat, és akkor utána megnyugodott. De persze ez nehéz lehet szülőként. Mondhatod, hogy azért benne vannak ezek a nehézségek, és a szülők is azt mondták, vagy szerették volna, hogyha nem ezt a pályát választjátok végül, mégis ez is benne van itt nálatok a talomba. Mik azok a nehézségek, amiért úgy gondolod, hogy mondhatták azt, hogy ne ez legyen az irány, amit követtek? Hát most például a legfrissebb ugye az, amit mindenki át kellett, hogy éljen pár évvel ezelőtt, 2 évvel ezelőtt, ugye a Covid, ami nagyjából minden szakma valahogy megoldott, hogy otthonról, így úgy, amúgy ezt csinál. És színész, az nem, tehát az előadó művészet az meghalt, mert az emberek közösségéről szólt. Ott 600 ember ül egy nézőtéren, azt nem tudott kiszűrni. Tehát ott az bezárt. Tehát például egy ilyen helyzet, amire nyilván senki nem számított, az minket teljesen elkaszált. Most egy filmforgatás az már meg tudja oldani az állandó teszteléssel, meg tudta oldani, mi például a Tanárt, azt 2020-ba forgattuk. Igaz, nyáron, amikor nincs Covid, de utána belementünk egész novemberig, és nagyon jól megúsztuk, tehát milyen teszteléssel. Csak ugye a színházban nem tudod a nézőket egyenként letesztelni. Szóval, hogy az például ez ilyen nem várt nehézség. De egy csomószor az a része is nehéz, lelki kiszolgáltatottsága is van a dolognak, hogy az ember oda teszi magát, oda teszi a lelkét, kitárulkozik, és mondjuk esetleg kap egy olyan rendezőt, aki nem a legjobb fejmódon közelít, vagy nem olyan türelmes, sőt, és akkor ez nehéz, hogy az ember akkor is legyen érzékeny, akkor is így tedd oda a mellkasodat, hátra belevágnak egy macsetét. Tök jó. Szóval ez a része is a nehézség. De mondom, én nem szeretem így. Én inkább olyan felfogású vagyok szerintem ilyen szempontból, mint apu, hogy ő is inkább a szépet mondja mindig. Meg nagyon sok színész van, akiktől csak azt hallod, hogy hát ez így rossz, úgy rossz, amúgy. És például én azt szeretem a szüleimbe, hogy egyikőjük sem ilyen nyavajgós színész, hanem voltak nekik is nagyon nehéz időszakok. Nem azt jelenti, hogy ugye nekik végig, baromi jó volt, hanem volt bizony, hogy egyikőjüknek se volt hirtelen munkája, amikor én voltam, meg a tesóm szerintem 2 és 4 éves, és akkor egyszerre rúgták ki őket a Nemzeti Színházból annak idején. Tehát például ilyenek is vannak, hogy egyszer csak hirtelen mindketten az utcára kerültek. Mi volt az indok? Vagy mi volt maga a helyzet, ami ezt kihozta? Egy igazgatóváltás az mindig így történik, hogy
jön egy új igazgató, és az általában hozza a saját embereit, és egy bizonyos mennyiségtől meg szokott válni a következő igazgató, és hát ilyenkor kiszolgáltatott vagy, hogy te neki éppen bejössz, nem tud-e használni, nem tud használni, és akkor például tudsz egy ilyen helyzetbe kerülni, hogy két kicsi gyerekkel egyszer csak hirtelen De most ezt nem mondom, hogy egy nem is tudom, milyen szakmát mondjak, hogy nem történhet meg máshol. Persze, értem, de csak azért, hogy itt igen, ennek megvan a veszélye. Igen, és azért igazgatóváltás elég sűrű szokott lenni a színházakban. És mondjuk a te gyerekkorodat mennyire befolyásolta az, hogy a szüleid azért színészként, gondolom az esti előadásokon ők is ugyanúgy részt vettek, te neked ezt hogy tudtad ezt megélni, hogy esténként akár mind a két szülő színházban dolgozott? Nekünk volt két hiper-szuper nagyink, mind a ketten akkor már nyugdíjasok voltak, és nagyjából 100%-ig hadrafoghatóak voltak. Tehát az, hogy mi nem egy babysitterrel voltunk esténként, hanem a nagymamákkal, azért az nagyon nagy mértékben enyhítette azt, hogy azért néha hiányoztak a szülők, hogy nem ők fektetnek le, vagy nem az anyu olvassa a mesét, de egyébként volt olyan is, azért nem minden estéről van szó, de hát azért ez nekünk nem is kellett megszokni, mert igazából nem volt más, tehát nekem ez volt a normális. Már az előbb is említetted, hogy apud buddha, és melyikőjükre ütöttél te inkább? Rá. Az apud buddha beállítására, vagy az anyud görög vehemenciájára? Én apám vagyok, én nyugodtabb ember vagyok. És testvéred? Ő inkább a másik oldal, de most már egyébként azt figyelem meg rajta, mert ezt azért mondogatjuk évek óta, hogy ő a görög inkább, meg a robbanékonyabb, a tűz, én meg ugye a víz, meg a nyugi, de közben meg azt látom, hogy főleg amióta gyereke van, azóta ő sokkal többet visszaszelidült, vagy hogy nem is szelidült, mert volt vad, csak hogy olyan nyugodtabb lett ő is, meg megfontoltabb, meg szerintem a férje is ilyen hatással van rá, és ez tök jó meglátni, hogy az nem tudom, hogy korra jár, mert az anyu viszont mit se változott azóta, sőt, tehát azért az ő tüze az ugyanúgy ott van, Úgyhogy nem tudom, mi múlik, én a apámra ütöttem ilyen szempontból. És ti jó testvérek voltatok? Jó volt a viszony? Nagyon. Ha jól tudom, egy középiskoláig egy iskolába jártatok? Hát meg az egyetemen is. Egyetemen is, csak ott akkor külön szakon, ugye? Igen, de egy évfolyamban. Tehát ott még úgy, általános iskola, gimnázium, egyetem végig együtt nyomtuk. Nagyon jó testvérek voltunk, és mai napig nagyon jó viszonyunk van. Tehát soha nem volt olyan, hogy úgy nagy összeveszés, és akkor 2 hétig nem beszélt. Ez soha ilyen nem volt. Nyilván voltak olyanok, hogy ordítás, hogy főleg fiatalabb korunkban, már mint ilyen kamasz környékén, de nem volt sosem mély összeveszés, vagy nagyon megbántás. Nagyon hasonlóak vagyunk, nagyon egyek vagyunk. És ti fiatalok voltatok, amikor szüleitek elváltak. Igen. Ti ezt hogy éltétek meg, vagy ti utána ott együtt is maradtatok apuddal? Igen. Azt szerintem fontos volt, hogy mi együtt maradjunk. Nekik is, már szülőknek is fontos volt, hogy minket semmiképp nem választanak szét. Illetve az volt a döntés, hogy ugye mivel ott nőttünk föl, ott van az iskola, a minden megszokott környezet, akkor ne legyünk onnan kirántva, mert az anyu elment tehát ilyen 30-40 kilométerre, tehát egy tanított falura költözött. Most ez nyilván amúgy is egy törés, vagy amúgy is egy trauma egy gyereknek, ne legyen az, hogy és legalább akkor ezek a megszokott dolgok maradjanak még a saját meg. szobából, meg amiben tud az ember így kapaszkodni, az így meglegyen, attól meg legyen fosztva. De hát ez kellett idő, míg ezt az ember feldolgozta. Nekem nagyon későn. Tehát én 30 éves voltam, amikor ezzel így igazán szembenéztem ennek az egésznek a fájdalmával. Mert gyerekként eltemettem, és akkor azt gondoltam, hogy nincsen ezzel dolgom. Aztán közben meg az élet mégis úgy hozta, hogy éreztem, hogy van valami, ami ezzel nem oké. És most is eltemetnéd? Nem, már nem, mert már, szóval akkor, amikor ez így ezzel szembenéztem, az egy pszichoterápiával
köthető össze. Tehát elmentem terápiába, mert tudtam, hogy nekem kell egy segítség, hogy ezt kibogozzam. És azóta, mióta ezért tudatosan látom magam, vagy tudatosan tudok gondolkodni, azóta azért máshogyan közelítek problémákhoz. Nem, ezt csak azért kérdeztem, mert hogy szerintem elég sok fiatalnál elmondható az, hogy a szülők elválnak, amíg ő fiatal, és hogy mi az, amit azt mondanál nekik, hogy valami van-e, ami segít ebben, vagy hogy bármit ajánlanál-e, hogy mi az, amit te már a saját tapasztalataidból már máshogy csinálnál. Ha felnőttek lesznek, akkor menjenek pszichoterápiára. És azt gondolom, hogy ez nem tehát ez valahogy itthon még mindig szerintem egy ilyen fura megbélyegzés, ez a pszichológus. A pszichológushoz jársz, mi lehet a baj, tudod, szegény bolond. Tehát, hogy picit ez még van egyre kevésbé, de még mindig érzem azt, hogy ezt így kimondani, hogy pszichoterápia, az egy olyan fura dolog, hogy jaj, hát akkor ilyen te biztos valami bolond vagy szegény. Szóval, hogy de közben meg annyira egyértelmű az, hogy az embernek a lelkével ugyanúgy kell dolgoznia, mert az egy sokkal bonyolultabb sztori, mint mondjuk az izmaid, hogyha mondjuk csinálsz 3 fekvét, az ember mit tudom, elmegy biciklizni, vagy a testével foglalkozik, vagy rendbe tartja, vagy megbossa a haját, vagy nem tudom. Ugyanúgy a lelkével is kell meg a pszichéjével foglalkozni. És ez viszont sokszor, én azért mondom, hogy komolyan mondom, hogy ajánlom, mert sokszor az ember nem tudja, hogy induljon el. Csak érzi, hogy valami nem oké, és akkor nagyon, ha talál egy jó pszichológust, akkor nagyon szépen ki tudja az a pszichológus bogozni azt a problémát, és aztán szépen így tudatossá válik. Én ezt komolyan mondom, nem víziből mondom, hogy ezt tudom tanácsolni mindenkinek, ha majd. De ehhez is meg kell érni. Tehát, hogy nekem is eltelt utána nem tudom mennyi időt, 30 éves voltam. Tehát azért, ja. Neked gyerekkorod óta része életednek a lovaglás. Ez szerinted segített ebben? Az biztos, hogy nagyon sok mindent ad a mai napig. De azt nem tudom, hogy ettől könnyebben vagy jobban megközelítettem azokat a problémákat, vagy jobban szembenéztem volna azokkal a problémákkal. Ez inkább a lelkemre volt ilyen gyógyító hatással. Ugye a lovak nagyon-nagyon erősen terapikus hatású állatok. Ezt mondjuk így, hogy terapikus? Szerintem csináltam nem, egy de szót. elfogadjuk. Terápiás hatású állatok. Köszönöm szépen. Terapikus. Szerintem ezt elfogadtatjuk az nem tudom, MTA-nál. Szóval, hogy terápiás hatású állatok, és ez biztos, hogy segített egy csomószor olyan, akár tudattalan lelki problémákkal, amikor csak éreztem, hogy valami nem oké, és akkor kilovagoltam egyedül, és akkor jobban lettem tőle. De gondolom nem ezzel a céllal indítottad el ezt a lovaglás irányt az életedben. Mi volt az, ami rávitt erre a lóközelségre? 3 éves voltam, amikor először lovon ültem, úgyhogy akkor még nem nagyon tudtam, hogy mi fánterem a ló? Nem, hát a psziché, ja, az ember. A szüleim vittek el egy ilyen igazi pónis lovaglásra először. Annyi emlékem van róla, hogy 2 póni volt, az Őzike és a Nagyi, ez volt a nevük. Nagyi tarka volt, és a Őzike fekete, és emlékszem, hogy sorba mentek ugye egymás után ilyen kiskoron, és emlékszem, hogy előment a Nagyi, hátul az Őzike, és mondtam, hogy nem merek a Nagyin ülni, mert féltem, hogy az Őzike hátulról megharapja a lábamat. Pedig hát semmit nem csinált, szerencsétlen, ment körön így, aztán majdnem elaludt. De valamiért ez a fejembe költözött, hogy ez nem tudom, hátulról nem látom, beleharap a lábamba, nem is értem, mindegy. És úgyhogy Őzikén ültem. Ez volt az első lovaglós élményem, és aztán szépen lassan, ahogy nőttünk, mentünk lovasiskolába először, ahogy az szokás, Zsámbékra, és akkor ott tanultam meg igazából lovagolni, így az alapokat, és aztán ugye a vállás után az anyunak a következő kapcsolata, illetve a férfi, akivel élt, neki volt egy óriási tanyája, rengeteg lóval. Szóval ott onnantól kezdve én, amikor ott voltam, hétvégén nyarakat, akkor nagyjából lóháton töltöttem, úgyhogy azért az elég erősen megalapozta ezt a viszonyt a lovakkal. És ha jól tudom, van saját lovad. Megtudhatjuk a nevét.
Táncos. Ó, és táncos milyen fajtájú ló? Táncos egy kisbéri félvér herélt, 16 éves, és gyönyörűséges. Mennyi időt töltötök együtt? Most sokat. Volt időszak, amikor heti egyet tudtam csak kimenni, de hál' Istennek egy nagyon nagy területen van, szóval nem boxban lakik, ugye a box az, ami ez a kis hogy is mondjam, boxa a lovaknak, hogy egy ilyen pár méteres kis kuckó. Szóval ő nem ilyenben lakik, hanem ő szabadon van, rideg tartású, ezt így hívják. És szóval nem volt probléma, hogyha nem tudtam kimenni mondjuk minden nap. De mostanában sok időm van, most lazább a munka része az életemnek egy picit most, úgyhogy ilyenkor viszont kihasználom, és van, hogy tényleg minden nap kimegyek. Indultál 2 nemzeti vágtán is, itthon egymás követő években. Milyen volt ezekre a felkészülés? Izgalmas. Ezek ugye olyan lovak voltak, amik nem saját lovak, tehát nem a táncoson mentem, és akkor ilyenkor egy pár alkalommal az ember kimegy, és akkor gyakorolnak vele. De most ugye a nemzeti vágtára viszonylag nehéz úgy felkészülni, hogy nem azt csinált, hogy csövön mész vágtál. Tehát, hogy a legdurvább tempóban nyomod a lóval. És ez mondjuk nem feltétlen mindenhol elérhető. Nyilván az ember kimegy egy erdő részre, hosszú egyenes, akkor ott mehet a rohanás. Az a helyzet, hogy ma már nem merném megcsinálni. Mármint azt a részét, hogy szóval ott estem is egy óriási, egy ilyen felkészülés alatt. Igen, az volt a legnagyobb esésem eddig, szerintem. Reméljük nem is lesz több, legnagyobb. De az egy nagy zakó volt, és a lovacska úgy gondolta, hogy ilyen hosszú egyenesen, amin egyszer csak volt egy ilyen balra irány is, meg tovább egyenesen, hogy mondjuk egy ilyen 40 km/h vágtánál ő nyílen balra fordult, én meg tovább kodottam, hogy megyünk tovább, úgyhogy így repültem tovább, és akkor így be az erdőbe, szépen a fák közé bezúgtam, és akkor emlékszem, hogy ugye ott egy picit úgy leültem, hogy azért ezt megúsztam. Szóval, hogy most régen tényleg őrületnő miket csináltunk a lovakkal, szóval nem is merek belegondolni. Ma már nyilván ez a korral jár, viszont hogy az ember sokkal óvatosabb azért. Tehát, hogy ilyeneket már nem csinálok, és azóta is hívnak egyébként a nemzeti vágtára, de mondtam, hogy nem szeretnék most már menni, most már nekem elég lesz ez a nyugodt tempójú lovaglás, köszönöm szépen. Pláne az, hogy ugye ismeretlen lovon. Persze. Meg anyukámnak volt egy komoly baleset a nemzeti vágtán, pont ugye, utánam indult egy pár évvel, és akkor neki nagyon csúnya nyíltörés volt sípcsontéz, és akkor vagy volt egy egész évig, szóval, hogy így rehabilitálni kellett meg minden, szóval ezt mondjuk így? Igen, ezt mondjuk Köszönöm így. Szépen. Ebből megerősítelek, ezt mondjuk így. És akkor mondtam neki, hogy anyuk, soha többet nem mehetsz a nemzeti vágtára. És akkor úgy voltam vele, hogy akkor én sem megyek persze, de amúgy tényleg nem, tehát most már azért óvatosabb vagyok meg én ésszel. És mit gondolsz, mit adott neked, mit tett hozzád maga a lovaglás? Mit tesz hozzád a te életedhez, a te személyiségedhez? Nagyon sokat tanít amúgy a lovakkal való munka. Én nem csak lovagolók, hanem én most egy pár évvel ezelőtt, vagy most már több mint egy pár évvel ezelőtt elkezdtem lovakat képezni. Hát nem szeretem ezt a szót, hogy suttogó módszer, mert semmi köze suttogáshoz, meg nem egy ilyen hókusz-pókusz, hanem ez egy nagyon konkrét kiképzés, lókiképzés, ami egy erőszakmentes lókiképzés, ami arról szól, hogy az ember megtanulja a ló kommunikációját, hogy hogyan kommunikálnak a testükkel egymással a lovak, és így kvázi beszélgetni lehet úgy a lóval. Most nem az, hogy hány óra van, meg ilyes vagy-e, hanem az, hogy eléred a lónál, hogy elfogadjon téged, mint vezető. És azóta viszont sokkal több mindent ad. De hát addig is nagyon sok mindent adott, de így ezzel, hogy az ember így ilyen viszonyba kerül egy lóval, vagy ilyen kapcsolatba kerül, borzasztóan sok türelmet tanultam azóta, amióta így foglalkozom a lovakkal. Önbizalom, mert a ló az egy
igazából egy tükör. Szóval folyamatosan szkennel, hogy jó te oké vagy-e. Most nem akarom ezt az egész módszert bőlére ereszteni, mert tudnék holnap délutánig róla beszélni, de hogy a lényeg az, hogy nagyon erősen figyel, és hogyha nem vagy eléggé magabiztos, meg nem érzi, hogy te kvázi meg tudod védeni bármitől, akkor nem feltétlen fog csatlakozni. Tehát erre is tanít. És egyébként használják egy csomóan úgy terápiára, hogy nem, mert ugye van a lovasterápia, ami főként a beteg gyerekeket fejleszti, nagyon nagy sikerrel egyébként, és van, aki úgy használja, hogy pszichoterápia, tehát lóasszisztálta terápia, mert nagyon segít a ló a megnyílásban. És hát azért nem csak a lovaglás, nem csak a színészet, fotós pályán is megtalálható vagy. Hogy indult a fotózás az életedben? A fotózás nagyjából gimnáziumban volt az első olyan gondolatom, hogy engem ez úgy igazán érdekel. Előtte is volt az, hogy úgy mindig emlékszem, hogy családi nyaralásokon a kamerát kivettem apám kezéből, akkor én csinálom a fényképet, de nem volt az, hogy ez engem érdekel. És aztán gimiben volt ez, és akkor vettem egy gépet. És akkor, amikor megvettem az első fényképezőgépet, akkor kezdtem el ilyen izomból fotózni, és nem tanultam soha, nem jártam iskolába, mai napig nem tudom neked elmagyarázni, hogy akkor mi a mechanikája az egésznek, hanem én ez az igazi, nem tudom, én ösztönből fotózom, pedig ahhoz képest már azért így volt egy-két olyan dolog, például az albumom, ami most jelent meg novemberben. Igen, a Mielőtt címmel? A Mielőtt című album, ami egy színházi témájú album, illetve az a témája, hogy a színészek színpadra lépés előtti pillanata. Kulisszatitkok? Hát igen, de főleg inkább az, hogy mit történik egy színész lelki állapotával, amikor még nem lépett be a színpadra, de már jelmezbe, már készül, vagy még a öltözőben van, nézi át a szöveget. És az egész igazából arra ment ki, hogy egyrészt, hogy ezt az állapotot megmutassam, másrészt inkább olyan helyzeteket akartam, meg olyan fotókat, ami teljesen olyan, mint hogyha tényleg nem lennék ott. Tehát, mint hogyha ilyen paparazzi képek lennének. És azt mennyire lehetett egyszerűen megoldani, hogy ne tűnjön beállítottnak? Szóval azért csak feltűnt, hogyha valaki egy fényképezőgéppel megy köréjük, nem? Igen, de közben meg volt, mindenki tudta, hogy mi készül, és az van, hogy nem mindenki tudta, hogy most itt nem úgy fotózás lesz, hogy belenéz és integes, hanem hogy tudták, hogy mi a téma, és küldtem egy ilyen moodboardot, az ilyen hangulatot, hogy egy ilyet szeretnék, mert egyébként van egy angol fotós, akinek van egy ilyen könyve már. Ott inkább több a portré, a beállított portré, de ebben a környezetben. Viszont én inkább ezt szerettem volna, hogy ilyen nagyon-nagyon-nagyon ilyen kilesett pillanatok legyenek. És nekem volt ez a feladatom igazán, hogy megcsináljam azt, hogy úgy elkapni ezt a pillanatot, hogy ne vegyék észre. És most ezt milyen részét tölti ki az életednek maga a fotózás? A fotózás jelen van folyamatosan az életemben, és mindig úgy beékelődik. Tehát nem a mindennapjaim része az a rész, tehát hogy mondjam, a fotózás, amit munka részét, amit munkarészének hívunk. Nyilván fotózgatok, most itt jövünk, megyünk az utcán, akkor mondjuk biztos, hogy csinálok 2 képet, ami már most tudom is, hogy így az előbb sétáltunk át, most csináltam 2 fényképet, amit szeretnék majd egy kicsit utómunkázni, de ezt nem is vettétek észre, ugye? A tulipán vendégház mellett a felhőről. Úgyhogy ez így van, de maga az, hogy a munkarésze az úgy megtalál, és hogy vannak hetek, amikor nincsen sem, és akkor egyszer csak most is bejött 2 felkérés, hogy egy magazinba fogom Halász Juditot fotózni, nagyon izgalmas, illetve egy színházi portré sorozatra hívtak föl most, hogy egy ilyen évados portrékat megcsináljam az egyik színházban, úgyhogy ezek így jönnek. Teljesen jó. De hogy van mindenre időd? Színház, nem tudom, mindenre nyilván nem egyszerre csinálom, tehát hogy mindig arra van időm, amire éppen szakítok, vagy amire tudok szakítani. Most nyilván, hogyha forgatok, akkor azért nagyon nehéz
belesűríteni, mert akkor az van. Inkább azért mondom, hogy én időszakos, tehát, hogy forgatok 2 hónapig, vagy 3 hónapig, akkor nyilván addig keveset tudok lovagolni, és keveset fotózom. De hogyha most például ez az időszak, ami most van, hogy például egész májusban nem forgatok, meg igazából egyet játszom, így ráfekszem a lovaglásra, illetve elkezdek fotózni, és milyen érdekes egyébként, hogy pont most jönnek be a fotós felkérések is, valahogy, mint a megérezni az univerzum, hogy most ráér a trokán, akkor gyorsan a fotós dolgot azt erősítsük. De én szerintem az embernek tényleg arra van ideje, amire igazán szeretné, amíg nincs gyereke. Ez igen. Mert legalábbis ezt látom azért a környezetemben, hogy azért tényleg az egy nagy váltás, illetve nyilván nem szűnik meg az ember, csak hogy akkor tényleg a prioritások megváltoznak, és akkor az ember azt szeretné, tehát akkor nem ő a legfontosabb, hanem a gyereke. Értelek. Nem tehát fogom megkérdezni, hogy mikorra tervezel azért, még gyereket is hát ebbe majd, a körbe. Nem tudom, ahogy jön. Mind színházi szerepekben, mind filmszerepekben, sorozatokban látható vagy. Melyik áll hozzád közelebb? Most a film. A film. Most a film. Volt egy 10-11 év a szakmám legelején, amikor nagyon intenzív színházi jelenlétem volt, a Kecskeméti Színház tagja voltam 5 évig, és aztán 3 évig még pluszba a vendégként visszajártam. És illetve utána még az Örkény Színház, meg a Nemzeti Színházban is voltam, ott szabadúszni kezdtem, és akkor nagyon sok volt egyszerre, vagy sok helyen volt egyszerre. És nagyon komoly dolgokat kaptam, és komoly feladatokat, nagyon jó rendezőkkel, olyan jó kollégákkal, és szerintem valószínű az lehet, mert próbáltam megfogalmazni már magamban az évek során, hogy mi lehet az, amiért engem most jobban érdekel a film. Lehet azért, mert a színházban nagyon el voltam kényeztetve olyan szempontból, hogy tényleg baromi jó dolgom volt, nagyon jó dolgokat játszottam, és lehet, hogy kitelt. Szóval, hogy érted, hogy nem az, hogy megelégettem valamivel, mert ez hülyeség 35 évesen ilyet mondani, de hogy most azt érzem, hogy a filmben egy csomó kiaknázatlan terület van, és nagyon szeretnék tehát nagyon imádok forgatni, tehát szeretem a forgatásnak a hangulatát. És szeretném ebben az irányban egy picit jobban, vagy szeretnék ebben az irányban egy picit jobban kiaknázni a lehetőségeket. Színészként mi a különbség mondjuk egy filmszerep és egy színházi szerep eljátszásán? Én mindig azt mondom, hogy szerintem 2 külön szakma. Sokszor azt érzem. Annyira más. Más a technikai része is, más a felkészülési része is, maga az akció, amíg történik, az is nagyon más. A színházban az ember ott van 500 vagy 1500, vagy tök mindegy 50 néző előtt, és akkor abban például történik, nem változtathatsz rajta, nem mehetsz vissza, nem javíthatod ki, tovább kell menni, ott van az egésznek az energiája, változik attól a darab, hogy milyen a nézők energiája, szóval az egy sokkal intenzívebb 1,5-2 óra összesűrítve. Egy filmforgatás meg egy több hónapos, vagy akár még több folyamat, amíg egy szerepet összeraksz, vagy egy szerepet eljátszol, mert ott ugye minden nap hozni kell valamit abból a figurából, és ott egy picit abból a szempontból nyugodtabb, nem nyugodtabb, ez nem jó szó, csak hogy nincs annyi tétje, mert tudni, hogyha elrontod, vissza lehet menni. Nyilván, hogyha 25-ször elrontottad, az már elég kellemetlen, és akkor már van tétje, hogy még egyszer elrontod el, akkor itt vár rád 120 ember, hogy hazamegy. Tehát, hogy azért van, de hogy másfajta a lelki állapot. És könnyűen mondjuk az átállás, ez a 2, ahogy említetted, a 2 külön szakma között. Ez alkati kérdés szerintem. Mert van olyan színész, akinek olyan, nem tudom, olyan a hangja is, vagy a megjelenése, hogy egyszerűen nagy színpadra termett, és tudod, hogy mondjuk egy közeliben a filmen lehet, hogy sok lesz, vagy lehet, hogy szokták mondani a magyar színészekről, hogy hát nagyon színháziasan játszanak. Persze, mert sokkal több színházat játszanak, és abban szocializálódtak, és nem.
tehát kevesebb lehetőség van filmen, de nem gondolom azért, hogy ez 100%-ban így van. Attól is függ, hogy egy rendező egyébként hogy nyúl a színészhez. Csak erről ugye sose beszélünk. Hogyha nem jó egy színész, akkor az nem biztos, hogy csak a színész hibája mondjuk egy alakításba, szerintem. De ez egy másik kérdés. Szóval egy alkati kérdés, mert valakinek könnyebben megy az átállás, és valaki könnyebben ugrál a két műfaj között. És valakinek a színpad nehezebb sokkal, mert finomabb gesztusokkal tud dolgozni, egy természetesebb, egyszerűbb jelenléte van, és nehezebben. Én egy picit inkább effele dőlök el talán. De közben meg el tudom dobni az agyamat a színpadon, és tudok sok lenni, de inkább azt hiszem, hogy inkább az áll közelebb hozzám. A visszafogottabb filmes játék. Melyik volt az a szerep, ami legközelebb állt hozzád? Nem mondom azt, hogy a legkönnyebb volt, de hogy volt-e ez a két véglet, ami tényleg teljesen közel állt hozzád, ezért könnyen tudtad hozni, vagy volt olyan, ami pont nehéz volt, lehet, hogy rövidebb szerep, de mégse volt annyira, nem tudom, önazonos? Az igazság, hogy egy csomószor könnyebb olyat játszani, ami teljesen más, mint te vagy. Mert akkor az ember teljesen el tud rugaszkodni a saját személyiségétől, és el tudja dobni az agyát, mint például a Q című filmben, ott egy ilyen igazi gátlástalan, szókimondó csajt kellett játszanom, aki tényleg semmi nem érdekli, és azt például borzasztóan élveztem csinálni, mert amúgy az ember nem engedi meg magának azt a gátlástalanságot hétköznap a boltba, vagy egy társaságba, de közben meg annyira benne van néha az emberben, hogy úgy földobná a lábát, vagy nem tudom, tényleg beleásítana a másik képébe, hogy így, jaj, ne kelljen ma figyelni arra, hogy most akkor viselkedjek. Most ez nyilván elnagyolva, tehát azért Hajnalka szerepe, azért Hajnalka és az ő nem viselkedés az nem ugyanaz, mint mondjuk a Trokán Nóri nem figyel oda, hogy ásításnál elé tegye a kezét, de az egy nekem egy nagyon jó élmény volt, és az például nagyon úgymond, ha rám nézel, meg a szerepre, hát nagyon messze áll a kettő, de valahogy mégis nagyon, nagyon jó volt. Mik azok a legek idáig a szakmádból, amit te kiemelnél, ami számodra A színpadon mindenképpen az eddigi top 3-ba benne van, de szerintem a legteteje. Szerepileg, meg előadásilag, meg az a Szecsuáni Jólélekből a Sente szerepe, amit Zsótér Sándor rendezett Kecskeméten, az volt az utolsó bemutatóm. Egyrészt a dráma irodalom legszebb női szerepe, és legösszetettebb női szerepe szerintem, és ez amikor kérdezik, hogy van-e szerepálmod, akkor mindig azt mondom, hogy nincs, mert tényleg nincsen. És amikor az ember így eljátszik egy ilyen szerepet, akkor azt mondja, hogy ja, ezt lehet mondani, mert ez egy olyan szerep. De akár mondhatom a Macska a forró bádok tetőnt, ami szintén a Zsótér rendez, igazából még az Zsótér rendezte, amelyik a kedvencem, mert ővel egy nagyon szoros munkakapcsolatom, és egy nagyon-nagyon mély milyen lelki munka viszony alakult ki, és nagyon szép dolgokat csináltunk együtt, és ezért nagyon hálás vagyok, mert ez egy ilyen igazi mester és tanítványa alakult ki közöttünk. És nem is beszélve arról, hogy nekem ő volt az, aki rávezet. Tehát teljesen tudattalanul, tehát ő se tudta, hogy ez meg fog történni, de hogy én nálad találtam meg a hangomat így színészileg. Ha jól tudom, akkor nemzetközi pályára szeretnél állni, legalábbis mint egy bolygó, olyan pályára is állnál. Mi a más egy ottani casting, vagy egy itthoni casting között, vagy mi a más, miben kell plusznak lenned? Most kezdem el ezt érezni, hogy tavaly augusztus óta vagyok tagja egy nemzetközi színészügynökségnek, akik elég jók, hál' Istennek, és nagyon sok castingot küldenek, vagy sok castingra bejuttatnak. Egyébként nemzetközi platformon már ez is nagy dolog bejutni egy olyan produkciónak a castingára, ami mondjuk egy nagy nevű dolog, és nekem ez már önmagában ez tök nagy élmény, és
kezdem most felfogni azt, hogy itt nem ugyanaz a homokozó, mint Magyarországon. Tehát, hogy azért kicsit több kisfiú és kislány kaparászik a gerebjéért. Szóval, hogy itt tényleg az van, hogy nagyon-nagyon sok minden. Nem elég, hogy jó vagy megcsinálsz egy jó self-tape-et. A különbség egyébként casting ügyileg például az, hogy ugye nem személyesen csinálod, mert mondjuk van, hogy Olaszországba kell küldjél, van, hogy Amerikába, van, hogy Angliába egy anyagot, és akkor az nyilván költséghatékonyabb, hogy így csinálják meg. És ez egyébként tök jó, meg kinyílt egy ajtó, egy csomó európai, meg szóval, hogy így a földrészek között így megnyílt ez az ajtó, hogy most már nem kell az, hogy akkor bemenjél. Nyilván az elején. Aztán, ha az ember eljut egy utolsó utáni körig, akkor lehet, hogy azért bár kaptam már olyan szerepet, hogy Magyarországon forgó amerikai film volt, de kaptam úgy szerepet, hogy nem találkoztam előtte személyesen a rendezővel, csak online. Megcsináltam a castingot, utána mondta, hogy jó, ez nagyon jó, és akkor utána találkoztunk online, akkor megbeszéltük, így beszélgettünk, így próba, úgy szóval nagyon fura. De amúgy ez a Covid óta szerintem kezd eléggé hétköznapivá válni? Hétköznapivá válni, aha. Mennyire vagy tervezős típus? Tervezed-e az életedet, vagy inkább ad-hoc jelleggel állsz dolgokhoz? Nem nagyon vagyok nagyon előre tervezős. Tehát mindig a következő lépés az, amin agyalok, vagy gondolkodom, hogyha van ötletem. Mert sok ötletem van, és igazából meg sok felé, ugye azért ez a pár ág, amit így mondtunk, azért az onnan még szerteágazik, meg még erre, persze. Meg akkor arra, meg szóval ha nagyon előre terveznék, egyszerűen nem annyi minden lenne, hogy egyszerűen nem tudnék akkor egyet megvalósítani, úgyhogy most próbálom azt, hogy egy következő lépés. És mi a mostani következő lépésed? A mostani következő lépésem az egy kis film, amit én szeretnék rendezni. Képzeld el. Én anno, nem tudom, mikor volt, 16-ban, talán jelentkeztem a Színművészeti Egyetemnek a filmrendező szakára, így teljesen random, mert úgy voltam vele, hogy engem ez érdekel, és akkor beadom, mit tudom én, és aztán eljutottam az utolsó fordulóig hirtelen, 5 forduló volt, aztán nem vettek föl, és utána kezdődött igazából a színészi, tehát utána indult be a színészi része a dolognak, tehát addig tényleg az volt, hogy Kecskeméten játszottam, szerintem második éve, vagy harmadik éve, és akkor utána hát, hogy több, nem tudok számolni, de mindegy pár éve voltam a pályán, és akkor így. Szóval tök jól alakult, mert addig akkor, ha fölvesznek ott, akkor lehet, hogy nem leszek színész, vagy nem így, vagy nem ez az út. De az bennem maradt, hogy ez egy jó, nekem valószínűleg ezzel közöm van ehhez, meg ezzel van utam, és azóta is nagyon érdekel, és most most tervezgetek ilyeneket. Hát reméljük, hogy összejön, és tényleg sok sikert kívánunk hozzá. Gratulálunk az idáig kapott díjakhoz, és az idáig lévő életpályáthoz, és reméljük, hogy ilyen szépen fog ez tovább is menni. Még egy olyan kérdésem lenne, hogy mit üzennél a fiataloknak? Ezt meg szoktuk kérdezni a vendégeinktől, hogy mi az egy gondolat, amit elgondolkodtatóba azt mondanád a fiataloknak, hogy erre figyeljenek. Talán így visszamenőleg tudok úgy üzenni, illetve belegondolni ebbe, hogy én akkor hogy gondolkodtam, vagy mi volt bennem is, hogy ha most meghallanék egy felnőttebb embertől, hogy mit üzen nekem, akkor ne legyen az, hogy jó van, könnyű azt mondani, mert az ember kicsit felnő, akkor már így jobban átlátja dolgokat, de valahogy azt üzenném, hogy nyugi, hogy minden eljön, meg minden a maga idejében meg fog történni, csak ha valakinek van egy útja, vagy valakinek vannak tervei, akkor nem szabad hagyni, hogy eltántorítsák, hanem a legfőbb dolog az, ami egyébként jó nehéz is, hogy az ember bízzon magába. Ez talán ez a legfontosabb. Csak ez pont egy olyan mondat, hogy jó, hát ez könnyű mondani, amikor az embernek semmi önbizalma nincs tínédzser korában, vagy egy kis fiatal felnőtt korában, de az is majd meg fog jönni. Hát köszönjük szépen. Hagyomány már nálunk, hogy a vendégeket kihívjuk egy játékra, és neked is készültünk egyel. Remélem, hogy jó vagy nyelvtörőkben.
és kiállsz ellenem egy nyelvtörő mondó párbajra. Oké. Szóval el is érkezett a játék, és ahogy beszéltük, nyelvtörőket fogunk mondani. Próbálom majd Nórinál kicsit jobban mondani, vagy lehetőleg sikeresebben, de úgy érzem, hogy föl kell kötnöm a nadrágot. Ha gondolod, kezdheted te az első. Ja, én persze, Hát hölgyek, az elsőbség. Persze, én roncsal, de akkor számoljuk, hogy itt a lényeg az, hogy ki tudja hiba nélkül elmondani elsőre. Jó. És akkor... Addig megyünk, amíg kimondja valaki hiba nélkül elsőre? Jó. És akkor mindig, aki elrontja, akkor utána a másik jön. Jó. És itt leszünk reggel 8-ig, holnap Nagyon hosszú műsoridő, keveset fogunk beszélni. Egyszer egy pici pocakos pocok. Pocakon pöckölt egy pici pocakos pockot. Mire a pocakon pöckölt pici pocakos pocok, pocakon pöckölte az pocakon pöckölő pici pocakos pocok pici pockát. De amúgy rosszul van írva. Mert pocakon pöckölte az pocakon pöckölő pici. Tehát hogy átvert, de kimondtam így is. Így igaz, kimondtad. És nekem is akkor az ét is bele kell mondanom? Mondd az én nélkül. Egyszer egy pici pocakos pocok pocakon pöckölte egy pici pocakos pockot, mire a pockon... Ez a szín? Vágjuk már úgy, hogy mire a pocakon pöckölt. Szóval ilyenkor újra, vagy neked meg volt? Most akkor szenvedj addig, amíg kimondod, és én meg kimondtam elsőre, úgyhogy te jössz. Köszi. Egyszer egy pici pocakos pocok pocakon pöckölt egy pici pocakos pockot, mire a pocakon pöckölt pici pocakos pocok pocakon pöckölte az pocakpöckölő pici pocakos pocok pici pockát. Hú, ez az. Akkor következő. Hú, ez kemény. Rövidebb, de ez... Nekem mindig azt mondták, hogy a nyelvtörőt úgy kell elmondani, hogy elképzeled vizuálisan, és ilyenek, de ezt nem szeretném elképzelni vizuálisan. Ugye megtudjátok, hogy miért nem. Mondjam én? Uh-huh. Stresszes, strasszos, struc, stretch. Gyorsabban. Jó, te akkor most, mert nem sikerült normálisan kimondani. Stresszes, strasszos, struc, stretch, cucc. Nem volt 100%. Nem volt 100%. A stresszes, strasszos, struc, stretch, struc. A strucnak nem volt S betűje. A stretch cucc, az a nehéz. Stretch cucc. Stresszes, strasszos, struc, stretch cucc. Nem volt meg a C. Stretch cucc. Olyan volt, hogy trash cucc, kb. Olyan volt. Stresszes, strasszos, struc, egyre jobb. Te jössz. Stresszes, strasszos, struc. Kész, soha többet. Mondjuk el lassan egyszerre, mit szólsz rajta. Stresszes, strasszos, struc, stretch, cucc. Ennyi, megvan ez, majd fölgyorsítjuk. Jó. Most jön a kedvenced. Az enyém? Amivel már itt menőztél, hogy ezt tudod. Júj. Lenin mauzóleumának Lenin mauzóleumának fenébe! Lenin mauzóleumának milleniumi leninoleumozása. Lenin mauzóleumának milleniumi leninoleumozása. Ez az! Oké, egy-egy. Lenin mauzóleumának milleniumi leninoleumozása. Nem, mert hogy nem leninoleumozása. Igen. Tehát egyszer. Lenin mauzóleumának milleniumi leninoleumozása. Ennyi. Szép. Küklops. Küklops? Mit lopsz, küklops, gipszet? Nem. Gipszet lopsz, küklops. Mit lopsz, küklops? Gips, klipszet lopsz, küklops? Hoppá! Oh. Mit lopsz, küklops? Mit lopsz, küklops? Gips, klipszet lopsz, küklops? Ennyi. Ezt a küklopszot még ismerjük is. Küklops. Na, ez lesz a te kedvenced. Na jó. Kösz. Tetettede. Ez az! Belejöttünk. Na jó, akkor egy finálé. Legyen. Mindent eldöntő. Ezt se akarnád vizualizálni szerintem. A puha popójú póniló. Na jó. Szóval. Limpopói pimpógyökeret szopó, puha popójú póniló lopópót, pápua puapó. What?
Próbáltam csak követni a szöveget, az az sem megy. puapó? Hát az a pápua. Majd pótpápua. Ja, pótpáú. Ne. Köszi. Mi ez? Limpopói, pimpógyökeret, szopó, puhapopójú, pónilópopót, lopó, pótpá, puapua. Jó, oké, még Várjál, egyszer. én lehet, hogy a póniló, popót, lopót nem mondtam ki. Én próbáltam követni, de így a pimpógyökérnél alkattam. Akkor még egyszer. Limpopói, pimpógyökeret, szopó, puhapopójú, póniló, popót, lopó, pótpápua, puapó. Igen, szerintem nem mondtam ki ezen. Limpopói, pimpógyökeret, szopó, puhapopójú, pónilólopót. Szóval még egyszer. Limpopói, pimpógyökeret, szopó, puhapopójú. Annyira rákészültem arra, hogy a pónilólopót. Levegőjében így. Limpopói, pimpógyökeret, szopó, puhapopójú, pónilólopót, lopó, pápua, puapó. Jó. Mondjuk azt, hogy kettes. Oké, kettes, elfogadom. Na, mehetünk a színpadra. Bebeszéltünk. Édes drága, jó Istenem. Köszönöm szépen a versenyt. Én egy döntetlenbe kiegyezek. Én is úgy gondolom, hogy amúgy te nyertél volna, de sokkal jobban esik, hogy döntetlenre hoztuk ki ezt az egészet. Na. Még egyszer köszönjük Trokán Nórinak, hogy vendégünk volt, és itt volt velünk a Szifonba. Ez volt a Kanapépercek a Szifonban következő videója, kövessetek minket Instán, Facebookon, YouTube-on és TikTokon. Sziasztok!